Térjünk vissza a szaszokhoz. Úgy de messze vannak a szaszok. Hát ez mi? Na, így már jobban tetszik. Gyere! Megyünk haza. Arra megyünk. Nem arra megyünk. Arra megyünk. Na, gázt! Csúcsú. Toljad neki. Bjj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 
Ja, tényleg. Itt vizesek leszünk. Stay here. Maradj itt. Ott egy ember. És jött egy ember. Nem hazudok? Hello! Hello, szia, szevasz! Add már kölcsön a tábortüzed. Köszi! Na. Ez itt csak gyorsabb volt. Na mi lesz az ifjakkal? Terítsük már ki. How am I supposed to tell them that I failed? Speak the truth. Plain and simple. Na Mizu? Aloy, we were just about to head in. So what will you tell them? That we'll have to make do. Survive in the wilds without the supplies. That will be a hard life. Better than letting Corey be killed if we go back. There must be another way. I don't see one. So, we're all stocked up then? The cache was empty. But we'll be alright without them. I can't let you starve out here. Just leave me. No! Jax, you said Plainsong has too many mouths to feed to take them all in, but what about just— I am not leaving my brother behind! He'll be safe in Plainsong, and the rest of you can head home. It's the only real solution you've got. The chorus won't like it. But if I vouch for the boy, share my rations with him, I could convince them. I will do so if Cora wishes. No! You're not taking him! Sakura, I think this is the best option. I'm a burden to you out here. This is what I want. Let me go with him. Permission granted. But brother, this is not the end for us. I will visit you in Plainsong, and no Utaru or Tanacht can stop me. They will be foolish to try. Jó haverok I'll lettek. stay and help them pack their gear, then take Cora back with me. You've shown strength and wisdom today. Rare combination. You have my thanks, and theirs too, I'm sure. 3 pontot megért, srácok. Nagyon jó. Hol a kijárat? Látta-e valaki? Arra. Megint egy arcfestés feloldva, de ezeket hol a francba lehet? Ezt meg kell fejtenünk. Na, nézzük a 3 pontunkat. Képzettségek. Beszivárgunk, majdnem készen van. Mit tudunk ide még pakolni? Csendes mozgás megvan. Igen, ebbe kéne még egy fejlesztés. 5 pont a Cliffendale-nek. Ajaj. Füstbomba kell a halálnak. Azok megvannak. Azok megvannak. Csak az van vissza? Fókuszált lövés. Ez melyik? Igen. Növeli a fegyvered nagyítását célzás közben, és egy erőteljes lövést ad le, ami extra sebzést okoz. Ez jó. Ez jó. Megvizsgáljuk közelebbről. Ez elméletileg
Most már van dupla felajzásunk, van a kitámasztott lövés, meg a fókuszált lövés. Aha, jó. Jó. Oké. Tetszik a biznisz. Na. Hogy állunk, srácok? Mit kéne csinálni? Ismeretlen menedék. Azt is meg kéne látogatni. Mert nagyrészt... igen, ki kéne vennem ezeket a hülye dolgokat a izéből. Kéne egy munkapad. Ja, menjünk egy munkapadhoz. Megnézek egy-két dolgot. És akkor utána elindulunk fősztorizni végre. Ismételten. Nézzétek, ameddig meg tudom csinálni a küldetéseket anélkül, hogy 5-ször meghalnánk, addig jó az a felszerelés, ami nálam van. Én úgy vagyok vele. Úgyhogy nem vacakolunk nagyon. Az egy munkapad, igaz? Vadászáruk munkapad, az jó is. Az nekem tökéletes. Az nekem tökéletes. Ez ugye sokat tölt. At least I'm trying to help. How? By making yourself Karja. By learning to hunt, so I can defend our home, our Szevasz, people. Pisti bácsi! Mi újság? Minden kategória feltöltése. Végre van facecam? Ja. That from a Karja. Because Hát they're ugye all ez nem poisonous az új weeds. még, hanem Mark my words, girl. a fények egy részét ugye meg tudtam vásárolni. És te egyszerre beszéltek 500-zal, hát passz meg, hát, mint a piacon, hát nem tudok ennyire odafigyelni. You're just a Az barrel istenit of neki. Aztán mindig beszél össze-vissza. Aztán kaptam kölcsön egy olyan kamerát, ami régen tönkrement, úgyhogy most amíg meg lesz az én új kamerám, addig ezzel el vagyunk, úgyhogy most egyre tök király dolog. Úgyhogy most így. Most így vannak dolgok. Aztán majd meglátszik, hogy innen merre, hogyan tovább. Nyersanyagok, fémmaró, nem köszönöm. Most akarok neki kezdeni egy új Minecraft szervernek. Ó, na, királyság. Azzal sosem voltam oda azért nem az, hogy nem voltam oda, ez nem igaz. Nem nagyon játszottam vele. Ezt nem tudja, ezt viszont tudom fejleszteni. Aha. És ez a 68-as. Igen, ez az a fegyver, amit mondtam nektek, hogy ez jó lesz. Ha ez kell, ezt fejlesszünk. Ez jó cucc. Tűzhátú tömlőpántja, kérődző rotorszarva. Igen, hát azunk már nincsen. Nem rotálódunk. Az senkit nem érdekel, ezt ki is vesszük. Ki tudom venni ebből ezt a vackot? Ja, nincs is feladat rajta. Ezen van feladat. Drótvető. Nincs. Ez jó, az a nyílvető. Ezen van feladat, jó, azon maradhat is. Azon maradhat feladat, meg ezen lehet. Ezzel nem bánom, mert ez a fő fegyverünk. Ez a kemény kötésű cucc, ez. Mindjárt mutatom. Diane Mester! Nagyon-nagyon szépen köszönöm a 9 hónapot. Nagyon-nagyon köszönöm a támogatásodat, nagyon király vagy. Köszönöm szépen. Azaz. Megszületett az első gyerkőc. Innen már csak egy lépés a futballcsapat. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a támogatásodat. Úgyhogy ez a fő fegyverünk, ez a keménykötésű. Most, hogyha megnézitek, akkor már jóval erősebb, mint a sasszemí. Igaz, hogy áttörésben ez még mindig jobb, de az a 74 az már az kemény, amit oda tud dobni. Az jó cucc.
Ennek csak az átütése jó. Ja. Köbő. Mi a helyzet, Diane? Mondj valami jót. Azt mondja... Sokkoló nyílvetőbe ott van holmi. Aha. Igen, az fejlesztést lehet, hogy érdemes lenne megtalálni. Azt az egyet próbáljuk meg megcsinálni. Itt mi hiányzik az őrszemünkhöz? Ja, a pengefarok még mindig meg a Ó, baszki. Nem, akkor majd később megszerezzük. Most nem akarok ilyenne szórakozni. Nézzük a küldetéseinket. Van egy fő küldetésünk. Azt mondja... Árnyék nyugaton. Aha, hát az még odébb van. Majdnem itt van a szomszédban. Ezt nem tudjuk megszerezni. Ez meg még nagyon messze van. Roncstemetőst nem tudunk aktiválni. Kemence. Itt van egy köpésre. Jó, srácok, főküldetés. Főküldetés jön, mert át kell az új területre. Úgyhogy hadd szóljon. Oda megyünk. Ott feltörjük az egy szarvút. Ez melyik küldetés? Oda megyünk. Let's go. Hol jöttem be? Itt, igaz? Aha, itt. Jó, és... az nincs beaktiválva. Akkor oda megyünk. Votozgatok. A World of Tanks? Régen nagyon sokat játszottuk. Nagyon-nagyon sokat toltuk egy időbe. Miért egy hegyen állok, srácok? Segítsen már valaki benne. Én vagyok biztos a hülye, de... Ja, hogy itt kell fölmenni. Mi volt ez? Kellett volna venni életerőfőzetet. Most már mindegy. Csak úgy mondom, gondoltam meg, mondtam. Mintha hóhűvösét éreznéd. Hát... Élaj, te egy zseni vagy. Befagy a segged, az biztos. Ebben a ruciban. Bab. Hogy fázik? De durva. Deresedik a hajunk. Azt a rohadt. Lol, nagyon jól néz ki. Így megcsinálták környezeti effektként. Bitang jól néz ki. Tényleg nézzétek meg a haját is, hogy elkezd a hó miatt befagyni. Hát a hideg miatt. Deresedik. Starkék ezt látnák. Rögtön befogadnák a családba. Még egy deres. Hopp. Az is bakker, srácok. Mi a franckor fogja Martin bácsi végre megírni azt a rohadt könyvet, az Isten áldja meg. Komolyan mondom, az öreg. Egy zseni. De 30 évig írja azt a szart. Nini. Százam tárulj. A bázis.
Your Karja friend came through. She went to that Oseram camp you two were looking for, to the southwest. Oda néz. Recepciós lett a csajból. Megtalálta a munkáján. Csak nem tudok beszélni vele, mert közelebb kéne mennem. Aloy! Sorry, I didn't mean to startle you. You sure you're okay being alone in here? I have Gaia, and learning how to interpret the glyphs of the old ones, it keeps me occupied. Mondom, Have recepciós you gone lett. back to Plainsong at all? I thought about it, but I wouldn't know what to tell them. Az a pusztadalos Chorus előjáró already csaj. thinks me a thorn in the thicket. If they knew what we did to Fa, even if they understood, there'd be little they could grasp about all this. Hát ez tuti. For now, I must leave the tribe behind. Baszta. És akkor azt mondják az emberek, hogy nem érdemes visszajönni beszélgetni. You mentioned you've been teaching yourself how to read? Yes. Gaia was kind enough to put together a list of glyphs used by the old ones. She helped me decipher some of the data you've collected and showed me how to use the focus to help the process. It's not easy, but it's been working so far. That's good to hear. Did Gaia tell you anything about the Zeniths? She did, though it wasn't exactly easy to believe. To think that there are places among the stars where life can bloom as it does here, it is humbling, to say the least, and heartbreaking that such life should be bent on destroying ours. Sounds like you met my friend Talana. Yes, the Karja Huntress. I haven't seen armor like hers since the Red Raids, but Varl tells me that she too suffered at the hands of the Mad Sun King. Yeah. She's one of the good ones. Trust me. So you've been talking to Gaia? Yes, she was kind enough to take me through some of the history of the Old Ones, including their demise and the heroic actions of her creator, Elizabeth Sobek. I was surprised to see she was you. Past, but reborn? Not that I claim to understand how. So, how does a tribe like the Utaru manage to maintain the peace with warriors like the Tenakth? By holding them off. When our fields bloomed aplenty, the Tenakth looked upon our lands with envy. But Plainsong's dishes provided sanctuary and high ground to keep invaders at bay. In the end, even the Tenakth saw sense in a truce. The Utaru promised to provide the Tenakth with food from our crops every year. In exchange, the Tenakth would relinquish one of their own, a veteran, to train the Utaru in combat. This custom was abandoned a few years after the derangement. But some veterans still remain in the plains. I believe I've met them already. Ja. Most csináltunk az egyikre egy küldit. I've been meaning to ask, what's the deal with you and the chorus? You didn't seem to be on the best of terms. That's what happens when you're the one Utaru who insists on publicly defying them. Twice. Ooh. When the Karja invaded the Utaru plains, they did more than just attack our villages. They burned our fields, took our people as slaves, and murdered those who were too weak to make the trip back to Meridian. To be sacrificed in the Sun Ring. I was helping the healers back then, as waves of refugees swarmed into Plainsong. The chorus was divided in how to face the invaders. Some saw sense in raising arms. Others believed the dishes would keep us safe, as they had many times before. And while they bickered, I buried the seeds of the fallen. It couldn't have been easy. Seeing your people suffer while the Karja invaded your lands. I come from a small village near Plainsong.
My grandmother used to say there was no seed that wouldn't grow there. I moved to the dishes when I decided to apprentice as a healer. When the Red Raids began, I thought about going back. But the injured kept pouring into Plainsong, day after day. So I kept putting it off. One day, I woke up to hear a Karja raiding party had ransacked my village during the night. I rushed there with the healers to help the survivors, but there weren't any left. Sorry. The smell of burning flesh haunts me to this day. I'm sorry, Zoe. I made it a point to appear before the chorus as soon as we returned, to demand that we take a stand against the invaders. I was denied. So I left to fight on my own. Kemény csaj. You said you set out to fight the Karja alone? I did. But it turned out I wasn't the only one. News of my disagreement with the chorus spread through the plains. Before I knew it, I had more than a dozen Utaru warriors ready to follow me into battle. We knew we couldn't take on the Karja armies head-on, but we also knew the lay of the land better than they did. We ambushed smaller raiding parties, sabotaged their supply lines, and hit their encampments at night. Sounds like you were a force to be reckoned with. Enough that the Tenakth took notice. When the clans began to push the Karja back east, they let us join their ranks. We chased the enemy all the way to Barren Light. You said you were at Barren Light when the Tenakth defeated the Karja? Tenakth marshals climbed the cliffs of the Daunt under cover of night, then attacked from the other side. Before we knew it, the gates were open, and the full force of the clans burst through. What happened next was not something I like to remember. When all the dust and blood settled, I smelled it again. The stench of burnt flesh. Our enemies defeated. What was left of my squad returned to the Utaru Plains. I went back to Plainsong. But even as the harvests passed, it didn't feel like I'd truly returned at all. Is that when you became a grave singer? I thought soothing the suffering of others would somehow appease my own. Then you came along and gave me a choice. I could either sing at people's graves or fight for a chance to keep them alive. I'm glad you chose the latter. I need to go, but if you need anything, you can contact me through your focus. I'll keep that in mind. Jók a szinkronok, annyira jók a szinkronhangok. Nagyon-nagyon elviszi a hátán a játékot, hát még a grafika. Pitang jól összerakták a srácok. Annyira tényleg olyan érzelmesen tudnak kommunikálni, nem az van, hogy azt látja, hogy van egy papír maga előtt, és csak azt olvassa föl. Nagyon-nagyon jól bele tudja élni magát a szerepbe a főbb szinkron színészek. Bitang jó cucc. Ez mi volt itt? Looks like this room's changed. Is that your doing, Gaia? Yes. I have repurposed the displays to track the cauldrons you have acquired data from. Hello? Hát ez mi? Gyártási terminál? Ja! Ez a feltörős izé. Várjatok. Aha, ezt még nem tudjuk. Ez se. Ez se a fene. Ezt viszont tudjuk. Ez most már így megvan. Jó. There it is. Wow!
Hogy helyre pofozták ezt a helyet? Azt a mindenit neki. De durva. Viszont most a küldetésem... Ott van cucc, figyelitek? Az hol van? Len? Hol? Ott biztos, hogy nem. Aha, ott jelzi 19-szere fönn. Egyel fölöttünk. Azt hiszem, hogy föl tudok mászni egyel följebb. Az egyik rácson. Hey! Ide nem tudjuk a kódot? Ó, kaptunk egy karaktert. Az öreget, a veteránt? Nem, a kis sajt. Talán a Kardja napkirályság egyik nemesi vadászcsaládjában született. Talán a maga is erős és elszánt harcos, így a Kardja nemesség zártkörű társasága a vadászpáholy tagja lett, amelynek leghíresebb képviselői megbízások alapján is vérdíjért géperke vadásznak. Talán szeretett volna az első női lenni, akit megválasztanak napsólyomnak, a páholy vezetőjének. Ó, igen, ez a csajszi, akivel öltük a nagy dögöt. A felszínem. Csak így állíthatta vissza a családja becsületét, akiket kivégeztek, amiért ellenálltak Jiran, a tébolyult napkirály zsarnoki hatalmának, és az emléküket is törölték a páholy könyveiből. Éloy segítségével talán végül meg tudta szerezni a címet a páholy számos elitista és soviniszta tagjának bosszúságára. Cserébe segített Éloynak legyőzni Hades seregeit Meridiánnál. Miután családja becsületét már helyreállította, talán megreformálta a páholyt, és megnyitotta azt minden törzs előtt. Újabban pedig posztját elhagyva a tiltott nyugatot járja, egy titokzatos férfi egy bizonyos Amadis nyomában. Igen, ezt mondta is, hogy őt keresi. Ugye azt a küldetéset tudjuk tovább csinálni, mert ott is elakadtunk. Viszont... nincs nekünk cucc, amivel ezt ki tudjuk nyitni. Szöveges adatpontok küldetéshez. Kereskedelem meg a kimentés. Kincsvadász, kihallgatás. Szóval ezt így meg nem fogom találni. Szkennelt írások, roncsmentők, ismeretlen. Srácok, erre nem emlékszem, az igazság, hogy... The door needs a code. Not much I can do about it right now. Aha. I should keep an eye out for any data in the facility that can help. Aha, a létesítményben lesz valami, ami tud segíteni neki majd. Jó. Tehát akkor nem vagyunk még birtokában a tudásnak. Oké. Erre voltam kíváncsi. Akkor nem pedálozok itt. Ennyit. Jó, menjünk vissza. Jó, mindegy, ezt majd megkeressük. Tehát amíg a bázisunk is rejt jó számos rejtélyt. Várjatok csak. Első emelet, második emelet, igen. Ott van egy kérdőjel, be kéne menni. De viszont az ezen a szinten van? Nem, egyre följebb. Egyenesen jobbra a második.
Ez. Ja, tartalékkészletes láda. Oh. Jó. És akkor ott kell kimennünk. Azt mondja, ki a túloldalra, és balra el. Na, az ajtó gyorsabban is nyílhatna, Gája. Ezt még meg kell olajozni egy picikét. Nem az igazi. I figured it'd start snowing soon. Na. Jó. Jó, menjünk a főküldetés fele, ami viszont egy tollneket jelent útközben. Aha, igen, itt van egyetlen egy kis töltés. Meg egy feladat. Ja nem, Pletyi néni. Csókolom, Pletyi néni. Mondjon már valamit. Pedig iszok egy kortyot. Pletykázzon itt a kedves nézőimnek. Mondja neki. There's a tall neck south of here that's been acting twitchy. Definitely don't sound like Something's rebels. wrong with it, but I'm not sure Maybe if I what. follow their tracks, I can Might find be out where smart they're to stay headed. alert if you run I can into it. probably use my good to know. Whatever's wrong with that tall neck, if I can override it, it'll give me useful data on the surrounding area. I should check it out. Na, itt Jutkától megtudtunk dolgokat. Üdvözlöm, vadász uram. Nem veszünk semmit, köszönjük szépen. Tollnekelni megyünk viszont. Jihúj! Páp! Aha. Észrevett itt egy szárnyas fejvadász. Ja, közepes gépmódot onnan is lehet szerezni. Lehet, hogy kéne. Take much damage from fire. Aha, ezt csak ölni kell. És ő micsoda? Ő tüzes sörtés hátú. Sörtés hátú. Tüzes. Sokkoló. Mi van nálam, hogy sokkoló? Hát ez sokkol. De na ezért jobb. Hol a... Ja, de mondjuk azt, hogy be tudom robbantani. Azt azért használtuk, igaz? Mert ennek van a képessége, hogy... Ja, közelharci detonátor. Na, hadd üssem már meg! Elvileg berobbant. Robbant be? De. Jó.
my stamina back first. De nem úgy vagy ez... Nem úgy van, hogy erre rá kell csapni egyet. Ezt már a múltkor is néztük, és akkor se működött. Nem? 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 Igen? Ott van, robbants fel egy közelharci támadással. Igen? Igen? Ja. Inkább a nagy támadás kéne belőle. Aha. Kösz, baszki. De túl sok értelme nincsenek a fegyvernek, így közel is kell mennem. Hát, vagy akkor, hogyha jól tudok védeni. Mert így nem rossz. Csak hát, szerintem ugyanannyit eszik, mint a másik lőszer. Mindegy. Kaptunk-e közepes magot? Aha, hogy ne kaptunk volna. Csak nem most. Valamikor biztos. Imádom, baszki. Na jó van. Menjünk tolnekelni. Ebből nem lesz cucc. Ismeretlen menedék. Baszki. Az viszont kéne. Ahhoz kéne elmenni előbb. Ez hol van? Mögöttem körbe. Hol? Ugye a hegy másik oldala. Ó, bazzeg. Örülök, hogy lehet kapni, csókolom. Valami? Nem? Oké. És akkor erre? Aha. Ja, ott. Aha. Hát egy közelebbi mentési pont nem árt, úgyhogy azért eljövünk mindenképp. Aha, látom. Ez az. Jó, hát ez... Látunk egy menedéket. Ó, újabb lehetőség közepes gépmagra. Aha, ott vannak. Látom. Jó, hát akkor próbáljuk meg közepes gépmagot. Piahú! Vigyázzál, jövök harcolni. De rohadt jól néz ki. Wow. Szép volt, Eloy. Jó, hogy meg is halt. Ja! Egy ütésből levágtam.
Miért tudok én ilyeneket? Oda néz, figyeld a taktikát. Figyeld. Oda néz. Van itt valaki? Átjött rajta! Basz meg! Jó van, na. Most ő volt ügyesebb. Ez az. Ez. És nincs gépmag. És ebbe se. Hihetetlen. Mennyire szar drop rate-je van ennek a cuccnak? Tenák település. Nincs senki. Lakatlan élőj. Lakatlan. Egy kicsit húzatos. Nem. Akkor jó. Akartam, hogy itt hirtelen megjelent 400 ember. Not one more step. The Tenakth don't suffer outlanders in the Clanlands. I was given right of passage by Marshal Fashav. I'm not here to fight. Hair like blood. This is the warrior who defeated Gruda, champion of the traitor Regala. Her life is not ours to take. You may enter, but mind our ways. You will be watched. Beszó, rendes leszek. Keep that in mind. Semmi rosszalkodás. Íjászfőn járunk, srácok. Well, they definitely don't sound like rebels. Maybe if I follow their tracks, I can find out where they're headed. Megérkeztünk Íjászfőre. To follow the tracks those riders left behind. Igen, mert ugye erre mentek azok, akik megtámadtak minket, de hát ők nem igazán tűnnek. Hello! Erba lista. Azt nem tudok. Hello! What's going on? Mi történt? Look, we don't get those hearts, we don't get water, then everyone dies. I'm going back to the pens. I'll gut those machines myself. So machines did this? An Easterner with a hair like blood. Keletlakó vérszín hajjal. Ez lesz az új megnevezésünk, srácok. Regala's champion. He was one of ours. It's Aloy, and I'm not looking for any trouble. Maybe I could use some trouble right about now. Out there is a big herd my people harvest. We take the machines' hearts, send them to our capital, get paid with water. Gets harder every year. Killer machines keep showing up to defend the herd. Last one hit us right as we were penning up our prey. Nearly wiped us out. But our quarry is still in the pens, which means if I can get their hearts, we can trade for the water we need. If you go out there alone, you'll probably wind up dead, Draka. I'm not going alone, Chaplain. The great champion killer's coming with me. How about you answer some questions De jó. first? Persze, hogy épp arra járok, megyek majd. Víz. You mentioned the capital gives you water. There's no giving. We pay tribute for it with machine parts. Hearts being the most valuable. Every other desert village has some resource to exchange. But the capital of Scalding Spear is the only one with a constant supply of water. Here in Dry Country, it's the same as holding everyone's lives in their hands. It is the way of the desert.
How we've always survived. Yeah. Doesn't sound like you like this commander of yours. Survival in the desert requires a more disciplined approach than that of other clans. It means she really likes her rules and order. But you don't. I just don't like hers. This is insubordination. I must be dehydrated. Úgy látom, a fiatalabbik az értelmesebb, az öreg az nagyon ilyen... Ez nagyon ilyen emberke. I heard him calling you chaplain. What does that mean? It means I've survived our youth and outlived my brethren in many battles. As such, I counsel the Desert Clan. Those who reach my age are meant to share our wisdom with the young. Keep them on the true warrior's path when their stubbornness kicks up dust and clouds it. De szépen mondta. De szépen mondta. You knew Regala's champion, Gruda. He was one of ours. So was Regala. Desert Clan's pride and joy. Why is she attacking her own people? She feels betrayed. Regala was a legend among our clan, fearless and unrelenting. A marshal to Hikaru, chief of all Tenakth. His judgment made flesh. What changed? The Karja king asked for peace, and Hikaru agreed. Regala wanted payment in kind for the atrocities the Karja committed. A Tenakth empire that would push into the east. So she challenged Hikaru's decision. He had no choice but to face her in combat. Hikaru won. She should have died by his hand then, but the chief let her live. For Tenakth, that kind of mercy is a bitter drink. Now that she rides machines and murders marshals, we might not be able to ignore her camps in the desert for much longer. No one in the Desert Clan's touching those camps. This is between Regala and Hikaru. If the chief's strong enough to lead, he'll prevail. If he doesn't, he'll make way for one who is. That's a little harsh, isn't it? So's the desert. What can you tell me about this herd? Been there for years. We harvest the parts we need from it. No more, no less. New machines always show up to replace our kills. What about the killer machines you mentioned? They guard the herd. The more we take out, the more arrive. Igen, ez a Hephaestusnak a megoldás. Emlékeztem, mikor mondta, hogy mindig többet fog küldeni, hogyha azt látja, hogy fenyegetik az övéit. Had to leave half my hunters behind to fend it off. Only survivors are the ones you see here. I'll help you harvest those pen machines if I can. Probably better if you don't do it on your own. Seems like your village needs you right now. I like her. An outlander after my own heart. We can leave now, or I can meet you at our outpost southeast of here. I have something to take care of first. You go on ahead. I'll wait at the outpost for as long as I can. May the Ten protect you then. I'll await your return and report to the capital. Yeah, you do that. Jó barátok. Na. Megvan már az arcfestés? Nincs. Még nincs. Igen. Aha, ott is van fönn valami. The board is set up if anyone's willing to step up for a game of strike. Ó, gépromjátékos. Ó. Na, azt most nem játszunk. Majd legközelebb. Aha, van munkapad. Itt van valahol Iász. Ja, hogy ő az. Hello. Orgonyos kötélvető. Az nem érdekel. Ó, na az a része viszont érdekel, hogy tisztítóvizes tartásszigonyokat is képes kilőni. Na az a része érdekel. Na az igen.
Tehát az a része nem rossz a cuccnak. Tűzhátú keringtető kell hozzá. A feladatot létrehozzuk. Na az nem rossz cucc. Van nekünk valamilyen hordós cuccunk már, nem úgy emlékszem, srácok, hogy vettünk fel, hogy ilyen hordóból tudunk kilőni, vagy csak akartunk. Valamikor vettünk már föl ilyet, nem? Vagy lehet, hogy pont az volt. Lehet, hogy pont az lett volna az első, mert most már ilyen hordós dolgokat is tudunk használni, amiket rá tudunk aggatni, és utána meg kilőni. Jó, hol lehet az a kérdőjel? Egyre följebb? Menjünk egyre följebb. Aha, hello. Főzőcske. Szakács bácsi. Nem, köszönöm szépen. Nem lehet ilyen későn már bekajálni.